Na, halli srácok, mit vagyok, és hát ma Fortnite-ozni fogunk. Elnézést kérek, hogy nem voltam sokáig. Hát minden volt, de most meg bele szeretnék jobban menni, aktívabban. Úgyhogy Fortnite-ozni fogunk. Ebben a seasonben még nem nagyon játszottam. Hónapok óta nem játszottam, úgyhogy nézzétek el, ha szar leszek. Úgyhogy ja, elvileg szólózni fogunk, aztán majd lesz, ahogy lesz. Nem tudom, ti írjátok meg a véleményeket erről a seasonről, meg az egész chapterről. Nekem amúgy nem tetszik, azért nem is játszottam, de ez mindenkinek a saját véleménye. Na jól van, akkor csapjunk is a lecsóba. Igazából még nem mentem sok meccset, talán 2-3 meccset mentem összesen ebbe a seasonbe. Na, amúgy a videó lényege szerintem az lesz, hogy nyerjünk egy meccset, meg nézzük meg a ilyen fegyvereket, hogy milyenek. Zorról, bocsánat, állandóan el van dugva, mindjárt kifújom. Meg hogy szerintem el kéne érni, azt hiszem a legnagyobb ebből a szuperhősből. Melyike? Ez. Ez a konkrét ötletem nincs, hogy hova menjünk. Itt jó lesz, egy SMG-vel bekezdünk. Jaj. Hú, de rég játszottam. Hol van? Ah, kapott 9-et a Pali. Ah! Bele fogok döglőni. 13, 25, 1 HP. Van és pi. Hopp. Ne és no ammo. Picsába lemegyek, érted, bátya? Jaj, meghalsz, érted? Meg fog halni. Basszus, van is pi. 1 HP a gyerek. Ha csak nem fölhillet. Hol vagy? Á, nem látom. Nem faszán elmenekült. Kell lenni a környéken. Kocsiban nem ült. Mert itt van a kocsi. Hát nem tudom, hogy hol van. Pedig ha ezt megöljük, szerintem meg vagyok a B-vel. Egyébként kövessetek be Twitch-en is, majd de itt lesz lent valahol képernyő alján. Az pont beült. Ott is szoktak streamek lenni, most is próbálok egyre gyakrabban. Majd remélem jut rá idő. Hald ezt az embert, azt elütöm, az meg is hal szerintem. Mert pont akkor híg lehet mázni, amott pont beült. Hát ez a szarsotiból is a jobbféle. Ezt a pisztoly ez amúgy... Jaj, ez a pisztoly ez rohadt jó, de sajnos nincs bele ammo. Emau. De amúgy is pisztolyt nem nagyon szoktam használni. De... ez mi? Várj, ez az, amivel így el tudok feküdni. De! Oj, de velő! Várj, kipróbáljuk majd élesbe is. Azt hiszem így kell, hogy... Aha.
Ez rohadt jó. És jó, hogy áramból kell bele. Azt hittem pisztolyamból van meg. Várjál. Akkor itt most kifújom. Na meg volt, csak lenémítottam magamnál. Ne kelljen hallanatok ezt a szart. Ez a milyen AR? Várjál? Mint a Dead Eye. A Dead Eye, Red Eye vagy Dead Eye? Hú, de tényleg nem tudom. Amíg keresünk ellenfelet addig. Jaj! Mi van itt? Hoppá! A régi... hát ez tuti megöl. Fixen. Ahhoz nem vagyok bemelegítve. Srácok, sajnálom, ez... Jó, és hol van a pali? Meghalok. Ne, de miért építés? Fuck. Hát, akkor kövi meccs. Na jó van. Meg is érkeztünk a kövi meccsbe. Ja, úgy közben megírhatjátok meg kommentbe, hogy akarjátok, hogy miből legyen még videó. Fortnite-on kívül. Mondjuk Brawl Stars vagy Roblox valami, tök mindegy. Amúgy szerintem módosítom a videó témáját. Hát az árankot tuti nem fogom elérni. Úgyhogy szerintem csak annyi lesz a videó célja, hogy nyerjünk egy meccset. Úgyhogy ja. Hova glide-oljunk? Hú, nem tudom. Tök mindegy, mondjuk. Az a baj, hogy most úgy lett a settingsem. Na, bocsánat, lehet a felvétel. Szóval, de hogyha építés közben van, akkor pedig azért, vagy buildés, na, edit közben van, akkor pedig normálisan megy. Nem tudom miért átment, bocsánat. Where is that? Kéne szerezni valami jó fegyvert. Egyelőre eléggé szarul áll a fegyvertár. Mi ez a hang? Keményen van hang. Jó, de hangos. Ez micsoda? Jaj! Oké. Most már tudom. Amúgy lehet be kellett volna melegíteni. Surf Cube. Ez mi? Az SM helyére eldobjuk. Nem kell. Várjatok. Na jó van.
kifújtam megint az orrom, mert nem volt jó. Mit csinál ez a surf cube? Valószínűleg szörfölni tudunk. Ez nagyon menő. Beragadtam. Itt van egy emberke. Alattunk lesz. Ez nagyon ijesztő. Jó. Jaj, de beszartam. Jó van. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy meghaló. Jó, hát ez milyen fegyver? Na várjál. Hát ez nem kell. Jó van. Nem vagyunk olyan rossz formában, mint gondoltam. Ez a surf cube, ez furcsa, de amúgy rohadt jó. Nem inkább, megyünk autóval. Wow! Ezben van több? Nincs. Akkor így lehet ammót spórolni. Ó, Istenem. Mindjárt. Jó van. Elvileg itt erre vannak lövések. Be kéne nézni valamelyikhez. Ott van fönt. Ott van fönt egy fight, ahol mi most rendet fogunk tenni. Remélem nem minket tesznek rendre. Na, ezzel meg induljunk el. Ezzel gyorsabb lesz és fürgébb. Wow, de gyors vagyok. Kis pisztoly, elővéve. Hoho! Jó. Hoppá! Hát ezek valószínűleg botok voltak. De mindegy. Örülni szabad, nem? Na hát akkor meg. Mi a kérdés? Ez a szar, ez nem kell, nem tudom mire jönnek övezetek, meg én nem tudom használni, ez van. Azt a pártyát meg főbéreljük. Azt ott... Mi a nevet? Kill switch. Ja, tőled lehet kapni a kill switch revolvert. Ja, hogy nincs elég goldom, hát ez szomorú. Mindjárt lesz. Hát ebből nem kaptunk goldot. Itt van a kill switch. Melyik a jobb amúgy? Ez? Vagy a kill switch? Amúgy a kill switch az áramóval működik, úgyhogy ezt inkább itt hagyom. Arany kéne. Minden seasonben lenullázódik, amiért én nagyon mérges vagyok, de... Mert spórolok mindig, nem költöm el. Aztán megtudtam, hogy amúgy el kéne költeni, de... Akkor sem megy el mind.
Nem sajnálom, hogyha ez nem így lenne. Switch meg egy shoti. Bassza meg. Oh, basszus, de beszartam. Oh, bassza meg. Hú, hát... hát ez kemény menet volt azért. Ketten rám jöttek egyszerre. Minél hamarabb el szeretnék húzni. Gyorsan benyakaljuk itt az ammót. Meg a matit. Ezt menjünk tovább. Húha, hát ez komoly volt. Na hát itt nyertünk aranyat egy kicsit. Na. Uram, atyám! Hát ez nem volt semmi. Azt hittem pedig itt unalmas lesz. Hát nem. Nem nyugszom én, amíg meg nem döglök. Móresre nem tanít valaki. Ilyen ez. Szerintem az ott fixen meg fog ölni. Most ezzel rohadtul remélem nem kapok fold damage-et, mert ha igen, akkor... Na jó, még logikus volt, hogy nem fogok. Ó, és ez vízen is megy, hát ez szuper. Kár, hogy a double jump-al elrakja, de... Nem baj. Én meg ennek van egy maximum használata. Azt hittem csak úgy, amit a Spider-Man kesztyű. Spúdelman. Nagyvehét? Lőnek rám. Tüzelnek. Ó, gold. Jó! Jesszusom, de beszartam. Még a hasam is görcsbe rándult, úgy megijedtem ettől az bottól. Egy HP. Muszáj. Hallottam, hogy jönnek, értem. Szóval ez a fa. Pont ide türemkedik. Nagyon kevés HP van fixen. Nem tudom, ez azért. Aki kapott 49-et White-ba. Mi ez a zene? Ez a hülye elkezdett dancelni. Állj már le! Na jó van. Szerintem én itt elindulok. Jaj, nem akartam elrakni. Hú, hát ez jó volt. Azt hittem előre szartózom.
Kiszállás. Jó? Tüzelünk rá kis pisztolya, ha még megtaláljuk az embert. Hova tűntél? Scan. Ez kajakra felszívódott. Mi a... Hogy megölte? Hol van? Ja nem, szerintem elmenekült azon a szaros deszkájával. Sziasztok! Szóval hát az a helyzet, hogy sajnos leállt a felvétel. Nem, fingom se volt, Viktori hogy meg mit lett a higgyek végén, de most. ezt így nem tudom nektek megmutatni. Hát most de komolyan. Szóval remélem Meg ott lesz tetszett a fönt, videó, fogadjunk. és Azt nyomjatok fix. egy lájkot és iratkozzatok fel. Nem. A Twitch csatornámat környéken, megtaláljátok majd beszkenneltem. az outróba, és Ott van a... a TikTok csatornámat is. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!